No, elméletileg elindult a stream, és élők vagyunk. Mindjárt meggyőződünk róla, hogy ez tényleg így van-e. Mert én még egyelőre nem látom, hogy azok lennénk. Érdekes. Na most már elvileg tényleg élők vagyunk. Az előbb nem sikerült teljesen megoldani, hogy így legyen, ha minden igaz. De elvileg él a stream, remélem, hogy hallatszom is rendesen. Igen, én nekem úgy tűnik, hogy hallatszódom. Na, üdvözlök mindenkit, ez egy nem bejelentett stream, ugyanis beszélgettünk Manóról. Beszélgettünk Manóval, nem Manóról. Csak berakom a Discordra is. Hát, ha lesz valaki velem, és nem egyedül fogok. Nem vagyok egyedül, Hali, sziasztok! Na, tök jó. Igen, én is meglepődtem, hogy működik a technika, Steve, mert igazából nem számítottam rá, hogy működni fog a technikám. Ugyanis elárulok egy titkot, beszéltünk Manóról, hogy a Horus Heresy Dropside Preview-t azt jó lenne streamelni, viszont neki sajnos ez az időpont nem megfelelő, mert, ja, oda kéne nézni, szóval ez az időpont nem megfelelő, ugyanis most van nekik altatás, megpróbál majd útközben beugrani ő is, ezért vagyok bent a Discordon egyébként, de lehet, hogy én leszek egyedül. És mivel nem jelentettük be ezt így előre, ezért nem voltam benne biztos, hogy bárki is itt lesz velem. Egyrészt, másrészt pedig ezeket a streames háttér beállítási dolgokat a Manu csinálta eddig. Én soha nem csináltam, tehát így gyakorlatilag az elmúlt fél órában fedeztem föl az OBS stúdiót magamnak, hogy kell beállítani, és elméletileg sikerült. Szóval itt vagyunk. Üdvözlök mindenkit, aki itt van. Igazából akkor a mai programunk az lesz, hogy hamarosan egy bő 8 perc múlva megkezdődik a Horus Heresy Dropside Preview a GV-nek a YouTube csatornáján, és ezt együtt fogjuk most megnézni. Előjáróban erről a dologról azt kell tudni, hogy a The Horus Heresy Wargame az előző, tehát a jelenlegi, most még jelenlegi kiadás óta a Games Workshopnak a harmadik főjátéka. A Warhammer 40.000 és a Warhammer Age of Sigmar mögött viszont egy Specialist Games. Aha, csak közben itt nekem szóljatok rám, hogy igazából ezt kéne nézzük, mert most a monitoromat streamelem az OBS-re, szóval ez így talán kényelmesebb lesz egy fokkal. Csak így meg a chatemet nem látom. Jó, akkor erre én mindjárt ki fogok találni valamilyen itt rögtönzött, kegyetlenül béna megoldást, aztán majd, hogyha lesz még ilyen, akkor ezt én gyakorolom, meg jobban felkészülök, meg majd Manu biztos, hogy segít nekem, de aha, jó, ilyen nagyon gagyi módon, de van csetem. Így egy másik eszköznek a bevonásával. Meg ugye gyakorlatilag szóval össze-vissza csapongok, szóval a lényeg az, hogy a Horus Heresy is ráállt erre a 3 évente új kiadás dologra, aminek gyakorlatilag egyetlen Horus Heresy játékos sem örül. Mi is félünk tőle. Meglátjuk, hogy milyen lesz. Én még bizakodó vagyok olyan szempontból, hogy hát ha jó lesz. Kiderül. Viszont a másik pikantériája ennek az egész preview-nak, ami így most lesz, hogy a doboznak a tartalma az kilékelt. Az elmúlt 2 hétben valaki valamilyen módon szerzett magának egy dobozt,
és kiposztolta a netre, szóval már tudjuk, hogy Saturnine-nak fogják hívni ezt a dobozt, és tudjuk a tartalmát is. Tehát ilyen szempontból újdonságot ezen a streamen szerintem nem fogunk látni. Aztán meglátjuk, hát ha a GV marketingesek rám cáfolnak, de nem hiszem, hogy így lesz. Na most nekem mindenképpen kellene valahogy ide tennem a chatet. Ismételten elnézést kérek mindenkitől. Itt helybe találom ki, hogy mit fogok csinálni, mert annyi idő nem volt elég, mint amennyit én adtam magamnak erre a dologra. Nem, tehát akkor én most kicsit ilyen sufni tuning streamelünk, jó? Így. 1000%-ig biztos vagyok benne, hogy lehetne ezt jobban is csinálni, de így legalább már látom a chatba, hogy mit írtok. Az is nagy dolog. Jó, 4,5 perc van hátra a videó indulásáig. A hang jó, meg a kép is, meg egyebek. Egy olyan visszajelzésnek még örülnék, hogyha az, aki itt van velem, az tudna szólni, hogy mi újság. Amire én számítok ezen a mai streamen, az egy cinematic trailer, ugyanis egy pár kiadás óta a 40K az AOS, és ugye a jelenlegi kiadás kezdetén a Horus Heresy is kapott cinematic trailert. Szóval én most egy cinematic trailerre várok, high-res fotókra a Saturnine dobozról, rendes képekre, rendes információkra, és arról beszélgettünk a Manóval, hogy vajon kapunk-e bármilyen plusz infót a szabályrendszerről, meg egyéb megjelenésekről. Szerintem nem, de remélem, hogy tévedek. Szerintem majd csak az elkövetkező héten a Warhammer Community-nek a cikkjeiben fogunk kapni majd infókat ezzel kapcsolatban. Meglátjuk, hogy mi lesz, mert azért mégis ennek a streamnek az erejét elvette a leak, hogy már 2 hete mindenki tudja, hogy milyen dobozt fognak itt bemutatni. Egyébként nem is most lett volna ez a bemutató, hanem jövő hétre datálta a GV ezt eredetileg, aztán rájöttek, hogy ez nem fog így működni. Na, köszönöm szépen a visszajelzéseket, tökéletes a hang, hát az egy erős túlzás, Dávid, de köszönöm. Köszönöm szépen. Jó, hát srácok, én akkor itt lassan rákészülődök, beraktam ide egy kis háttérzenét, egyébként azért, hogy lássam a stream elindulásakor, hogy van-e egyáltalán background audióm, és ezzel teszteltem, hogy van background audióm. Szóval 2,5 perc, még egy kicsit több, mint 2,5 perc van. Ha gondoljátok, írjátok meg ti is kommentbe itt az élő csevegésbe, hogy mit vártok ettől a kiadástól, mit vártok ettől a doboztól. Vagy lesz egy-két ilyen dolog, amit majd szeretnék elmondani ezzel kapcsolatban. De azt majd szerintem majd csak akkor, amikor elindult a dolog. Tehát akkor még egyszer, amire én várok, az egy cinematic trailer, ami biztos, hogy kibaszott jó lesz. Illetve rendes képekre a beltartalomról. És talán egy kis vagy nem is háttértörténet, bár mondjuk azt is biztos fogunk kapni, mert a cikkek alapján visszamegyünk az István 5-re. Fent fog maradni. Vissza tudod majd nézni, Dávid, hogyha ez a kérdés. Igen, csak ki kéne nyitnom egy kicsit nagyobbra az élő csevegést. Igen, és így már is sokkal többet látok belőletek. Igen, a streamet vissza fogod tudni majd hallgatni. Lehet, hogy még le is vágom az elejéről a bénázást. Mert az elején ugye mivel nem, ahogy elindítom az OBS stúdióba, úgy nem egyből indul el maga az élő közvetítés, hanem van egy kis átfutási idő, amit ugye a Manó már tudott, mert mindig ő indította el, én viszont első kézből még nem szembesültem vele. Szóval, ja. Oliver, neked is üdvözlet. Egyébként azt nézem, hogy egész sokan vagyunk. Amúgy. Ami menő. Nem gondoltam volna. Egy kis YouTube stúdió. Az élő megtekintőket látom? Nem. Jó, mindegy, ezt visszarakom ide. 21 néző. Hát az szerintem... No mindegy.
igazából lényegtelen. Még bénázok itt egy kicsit. Jó, fél percünk van. Izgi lesz. Ez az első ilyen, én amúgy üdvözlet neked is, Variel. Én nem vagyok nagy híve a reakció videóknak, tehát számomra az, hogy valaki megnéz egy videót életében először is, és felveszi azt, hogy wow, nagyon kemény, nem elő. Ennek gyakorlatilag nincs értéke. De... Hát igen, a Lord Gamers videókat veszélyes nyílt tereken is emberek között nézni, Gergely, igen. 37 perc múlva. Most micsoda? Most lement a számláló nullára, és utána kijött egy 37. Na azért. The Horus Heresy appears as a snippet of text squirreled away in the Book of the Astronomicon, a supplement for Rogue Trader. 1988. The tabletop battle game Adeptus Titanicus, featuring epic battles between Titan legions. Ez volt a Horus Heresy első megjelenése a telepasztalon amúgy. In the following year, Space Marine, another epic scale game emerges, putting the warriors of the Legiones Astartes on the battlefield in massive numbers. 2003. The Horus Heresy collectible card A legtöbb artwork innen van. It features many hundreds of illustrations of the Horus Heresy on the game cards, and also details the events of the Heresy through lore included within the packs. 2006. Black Library embarks on the ambitious plan to tell the events of the Horus Heresy in fiction. This best-selling series goes on to include 54 volumes from many of the greatest writers ever. Magyarul még 40-nél tartunk, most előrendeltől 41. Ezek a könyvek. Ezek a Forge World kiadások. Igazi relikviának számítanak most már, ha valakinek van. Úristen, ez a doboz de jó volt. Ez az eljövetel volt nekünk a manuval, a Kált és Prospero doboz. 2019, the galaxy-spanning story told through the Horus Heresy novels reaches its peak, culminating in the Siege of Terra series. 2022, a new ez a edition lényeg, of the Horus Heresy game is released. ez a mostani kiadás. The Horus Heresy Szintén nagyon jó doboz. boasting incredible new plastic Mark kits and hatosok. refreshed Mekkora release. sírás volt This miattuk. edition reaches more fans than ever before. 2023, Legions Imperialis Ez is egy nagyon jó bursts onto játék. the scene, allowing battles between the Legiones Astartes, the Titan Legions and more, with small-scaled miniatures on truly incredible modular battlefields. And that brings us to today, the 23rd of May 2025. Welcome to this Warhammer preview, the celebration of the Horus Heresy. Hello everybody and welcome to this very special Most kezdődik a pofázmány része. I'm joined by my colleague and friend Eddie Eccles. It's an absolute pleasure to be here. I'm very excited to talk about Horus Heresy. Absolutely. Welcome. Manu ezeket a részeket nem szereti. Horus Heresy drop site preview. We're here for about an hour or so to give you the Egy óra. lowdown on a load Hoppá. of amazing new Horus Lesz Heresy nekem elég reveals. söröm ehhez? Before we do, I should introduce the third member of our broadcast team. Let's throw the camera over to the Lawmaster Alex Doddy in Question Corner. Oh yeah. So because we're live today, we are going to be taking questions. Ők is élők. However, there are many thousands of you in the chat. So if you put questions all in Eddig caps nem at the élőbe start, mentek I've ezek. got a better chance Vagyis of nem catching. igaz, Twitch-en mentek, de mindegy. Brilliant. De Right. most... So, the way this is going to work is we have absolutely loads of great Horus Heresy stuff to show you. Hát nagyon We've bízom got some benne, hogy ez videos, így we've lesz. got some pictures of some new miniatures. We might have a little bit of a discussion about rules. Ez Loads of az! really good Heresy stuff. Beszélnek a So stay szabályokról, tuned, ez there's loads nagyon of stuff. fontos. If you're a fan of Horus Heresy already, you're in for a treat. If you are new to the Horus Heresy and are Horus Heresy curious, you are very welcome, and we hope you find an amazing new setting. A Horus Heresy közösség nagyon retteg, hogy 40k-sítani fogják a Heresy szabályrendszert, amit nem szeretnénk, hogy így legyen. Nem vagyok meglepve, Steve, hogy neked megvannak azok a könyvek. Where in the world are you tuning in from? If you could let us know in the chat, it's always good to get a sense of where the Warhammer community is piling in from. We'll get Alex. Próbálom olvasni a kommentjeiteket, meg egyszerre figyelni rájuk, hát nem könnyű. Yeah, and just while you're introducing yourselves in the chat,
Adam, have you got any Horus Heresy hobby on your table at the moment? So, this is the golden question, right? So I have a Meglátjuk, Horus mennyire Heresy lesz army. értékelhető, I hogy do egyszerre first pofázok Dark Angels, velük, so more or de less everything. And I've got about majd 2,000 kiderül. points of them. Ez egy But I'm teszt having a bit of an stream existential crisis because gyakorlatilag. I want to try something new. You will see, I'm repping Iron Warriors colours today because I think I fancy trying some Iron Warriors. Ja, még a laptopja jury is out, so possibly Chevronos. if you've got a legion that you recommend Az jó. in the chat, shout it out. We'll maybe hear some suggestions. Do you think Adam should choose Iron Na, Warriors? addig or do you think there's gyakorlatilag another ami legion would egy be fő better suited for érdekessége him? By ennek a all means, doboznak az az, type up hogy in the chat. Saturnine I myself doboznak a have got some neve, white scars on the hobby és table at the moment. Saturnine az arra utal, hogy Saturnine pattern, terminátorok, illetve Saturnine Dreadnought lesz benne. A Saturnine Dreadnought egy teljesen új dolog, a Saturnine terminátorok már léteztek a háttértörténetben, sosem volt modelljük, és eddig nem tudtuk, hogy pontosan hogy néznek ki, mert amit mindenki Saturnine terminátornak hívott, azt eddig a GV nem tartotta annak. From every corner of the world. Jó, most mindenki nagyon sok helyről jött, ez nagyon érdekes, igen, húzzuk az időt. Addig én nézem a kommenteket. Oh, fantastic. Yeah, all over. They seem to think that you should probably stick with Dark Angels. Stick with the Dark Oh. Angels. Igen, Béla például az probléma szerintem egy Horus Heresy szempontból, hogy nem nagyon vannak Horus Heresy videójátékok. Ugye a kártyás játék van, ami egyébként jó, ha szereted a kártyás Yeah, játékokat. thanks. And it's really great to have you wherever you're from. We love it when the Warhammer community feels truly global. So this is a special time for us. Yeah. Right. Szerintem Garus egyébként a Legion Imperialis az teljesen megadja a Horus Heresy feelinget, tehát bőven elég azzal játszani. Fantasztikus, kezdjétek már el. Never seen before. Hát azt majd meglátjuk. Meglátjuk, hogy azt leakelte már. Animated Cinematic Trailer, oh yeah. Na ott befogtam, most nézzük egy kicsit. Schematics and calculations. Yet, this seemed to help him. Valdor. A way he could express the enormity of his plan. Ó, jelnyelv. Not if the legions are successful. Nem. Depends on how deep the rot goes. Hát igen, a Custodesek nem szeretik a Space Marinokat. Mark 2-es Centurion. Ó, Fellblade! Oh boy, Glaive! Ez az új anti-air töret. Úristen, kapunk plastik Fellblade-et. Salamandrák Iron Warrior-ök ellen, Mark 2-es páncél. Saturnine terminátorok. Nekem tetszenek. Azok pedig a dizintegrátor fegyverek. Ez kicsit olyanok, mint a Necronok fegyverei, tehát ilyen molekulárisan bontják le a célpontot. Ilyen nagyon archeotek, amúgy. Ugyan a Dreadnought. Bizony, ott a Dreadnought. Oh boy. Ez Volkite. Volkite a legjobb fegyver. Bolt Gunból tudja mindenki. Ha István 5-ön vagyunk, akkor még időbe. Malkador! You're surprised? In the end, I suppose not. A legjobb karakter. Do you wonder if they might be right? Many will sympathize with their rebellion. I am the Emperor's spear. What I think doesn't matter. Bizony, Custodes. What now then? Szevasz, Grizzly. We make ready for a war that may never end. Sőt, a Valdor amúgy szerintem még több is, mint egy Primarch. Mert egy Custodes több, mint egy Astartes.
Summer 2025. No, What an ez egy incredible way to menő kickstart the trailer announcement volt. of a new edition Nagyon of menő Warhammer volt. Horus Heresy. Eddig tetszik. Eddie, what can you tell us about the trailer? Absolutely. So that was the brand new Horus Heresy cinematic trailer announcing the new edition of Warhammer the Horus Heresy and New the edition, new box új set which is on kiadást its way, kapunk, igen, which ezt is már tudtuk. Saturnine. Very cool. Before we Template talk too much megvan, about this box set, let's Scatter just take Dice a moment to have megvan. a chat about what we just saw in Token that set cinematic az új trailer. volt Lots of very benne. cool stuff there, from the Palace of Terror to the Black Sands of Istvan. We saw some new units we've never seen in action before, some new characters, some new places we've never been before. Adam, did you have a... Kicsit ugrál a hangjuk. Yeah, I do. And it might be a surprise or not, depending on how you felt about the trailer. Ez most nem az én streamemben Iron rossz, Warrior hanem az Centurion, övékben. he's the star of the show as far as I'm concerned. Szia, Absolutely Csaba! owning his ground. Brilliant ambush against Próbálok the mindenkinek Salamanders, köszönni, and then aki charging érkezik. off 25-en vagyunk, think on úristen! the Saturnine Dreadnought. Amazing. Üdv mindenkinek! I think for me, seeing Terra was very cool. Yeah. So we've never been there before. We've never kind of had any glimpses of it outside of the excellent fiction from Black Library, of course. Érdekes, hogy a narratívban, a könyvek Palace, tekintetében The már scale of it. vége a Like, when Siege you of Terrának, tehát a Horus Heresynek a befejező pontján vagyunk könyvek tekintetében, viszont a Wargame most ezzel a dobozzal, meg ezzel a cinematic trailerrel visszamegy az elejére, az Istvánra. That will be up on all of our very social Ez media érdekes. channels very soon. So if you want to rewatch that and pause it and soak in all the glorious detail, you absolutely can. Yep. But the trailer is only, of course, the herald of greater things, which is the brand new edition of Warhammer the Horus Heresy, launching with this new box, Saturnine. Very We've exciting. obviously never seen before. Yeah, Ja, most you've never viccelődnek seen this rajta, hogy- anywhere ever. Igen. Any rumors would have just been hearsay. Én I sajnálom a imagine. marketing kampányukat, mert To amúgy be a honest, Horus to be honest. Heresy az nagyon ötletes volt, meg nagyon First thing vicces. to say is it is a heavy, Vipistic. hefty box, and you can see it is absolutely packed to the brim with plastics. There is loads of Szerintem a details Saturnine up there. Dreadnought még nagyobb There, lesz there are a a few things that will Leviathánnál just is. cover off the bat, right? It has a range ruler. Jó, that'll nem probably come as a surprise pipistik. to nobody. And it does have, if you are a fan of the Horus Heresy Template. game, you will Eddig- already be eddig familiar jó. with these. But it has blast markers and my favourite, the Eddig Flamer jó. template. Ugye ez a lángszóró Great for fegyverek, with illetve a enemy. kis, meg nagy Anybody who robbanó likes to party the erejű enemy. template fegyverekre használjuk ezeket. Ugye ezek a 40k-ban már nem léteznek. Mark 2-es Crusade Tactical Squad. And each one of these boxes makes you 10 Crusade Armor Space Marines. As you can tell, they are gloriously multi-part with loads of different Úristen, de jó available. nézték. You can build them in a variety of different ways. Mondjuk nekem nem a Mark 2-es a kedvencem. Én a Mark 4-et jobban szeretem, de ez ikonikus Horus Heresy Armor Mark. Ugye ez volt az első igazi, teljesen hermetikusan lezárt Power Armor. And this is an iconic silhouette for Ezelőtt a any Mark Space 1-es Marine, of a course. Thunder, az As you ugye a said, there are Thunder Warrior-öké, 40 az még nem volt hermetikusan tactical legionaries zárva. in this box, and you can build them in Meg nem volt different teljesen ways. In a moment, we'll shift you over rákötve and you'll be az able to see energiamagra. some of the other options that come. There you go. So Üdv hanga! one of the things that this set contains is obviously all the command options you need for your Akkor itt is van Vexilla and Vexillánk, Nuncio Voxunk, and Sargentunk, Vox. So everything you need Chain to make full Bayonettünk. squads. And quite excitingly, they also contain some special weapons. I have a Van frame benne here. special weapon. You want to have a look at it. Mark and then you will 6-osnak put meg a them up 3-asnak on the nem volt. screen. So these are legionary veterans with disintegrator weapons. Ez egy külön So keret if lesz, you've az not seen disintegrátor disintegrator fegyverek, before, ugye ez az, these ami might be familiar if you're molekulárisan old enough bontják to le a remember célpontot. a model that was released around the time of Rogue Trader. I think it was LE02. Igen, és itt mondja is most here you go. You can see the frame of my hand. a So srác, the set hogy contains frames of a these you can legelső equip, I 87-es think it's up Space to 20 Marine, of the a models, Litu, as ami egyébként full nekem squads megvan, of legionary veterans armed with disintegrators. annak volt disintegrátor puskája. De ez még Rogue Trader első kiadás. Nagyon menő. Pont ez a jó a Horus Heresybe, hogy ismerős benne minden, mert főleg Space Marine-ok vannak benne, meg birodalmi technológia, de mégis vannak benne ilyen ezoterikus dolgok, mint a disintegrátor fegyverek. Some risk and reward to how you use Saturnine them, pattern. but fantastic for some serious punch for your legionary warriors. Simán tudod őket 40k-ba is használni. Ugyanaz, ugye ezek már true scale-esítve vannak, tehát bár firstbornokról beszélünk, primaris méretűek, nagyjából primaris méretűek. De simán tudsz belőlük akár primary unitokat is csinálni 40k-ba, neked MK2-es tetszik a 10 helyett. One of the really nice things Fú, about az disintegrátor, de menő. for Space Marines is that it is so compatible across all the different Bolterek is, Yeah, Phobos absolutely. bolter. And we're showing them for the most part in the colours of the Iron Warriors and the Salamanders legions. But you can Ooh, paint Dark this, Angel. the concepts of this entire box set however you like. You can see here some
just beautiful examples that the studio painting Fú, team ezek has tényleg done nagyon jól of néznek other ki. colour Ugye a schemes. Mark 3-asoknál azért Some ment a legions hiszti, mert in hogy particular, változtattak so, a the régi White Mark Scouts, for 3 example, were famous dizájnokhoz for Crusade képest. armor in the, A Mark Great 6-osnál Crusade azért era. ment a hiszti, So, mert mindenki azt you can gondolta, really hogy sort of Corvus armorja stick nem your volt own senkinek, character csak a into your Ravengardnak, collection. ami nem igaz. Ez Ez viszont autentikus. Ez tényleg úgy néz ki, mint a legrégebbi artworkökön, vagy a régi Forge World-ös Mark 2-eseken. Meg a Mark 3-asoknál azon is nyígtak, hogy miért van minden sisak tetején tüske, amikor a sisak tetején lévő tüske az a legkirályabb dolog a világon, tehát hogy nem értem. Ez mi a probléma? Horus Heresy-vel az a legnagyobb problémám, hogy annyira sok király dolog van benne, hogy nem tudom eldönteni, hogy mit kezdjek magammal. While we're talking about Mark II, Túl sok armor, lehetőség. we should bring your attention to the next of the Na, frames within the kit. következő frame. This is the Mark II armor Centurion, Mark who II is, there we go, Centurion. who is the commander you saw essentially in the cinematic trailer a little while ago. This is a great kit. It makes your Centurion. He has a combi melter that you saw in action actually, and a power maul. He has a cyber familiar, great banner for all of your Legion heraldry, and quite excitingly, he has a second head option. So if you want to build him as a different option, you Mert can. gyakorlatilag a Horus Heresy idején az ürgerista légióknál, ami mondjuk később mondjuk egy Chapter Master, tehát akkora méretű sereget irányít, az a Praetor. És ami meg a Captainnek kvázi a megfelelője a modern Codex Astartes ürgerdistáknál, az itt a Centurion. Mint a játékrendszerben különböző specialistává tudsz átalakítani a pluszpontokat veszel, és akkor úgy lesz Tech Marinod, Tech Marinod, Siege Breakered, Chaplainod, ilyesmi. Aha. That's right. Aha, tehát accelerátor autokanonos légvédelmi platform. Tehát nem a Tarantula, hanem annál nagyobb. Arachné Quad Accelerátor platform. Aha. Tehát akkor mondhatjuk azt, hogy a Tarantula az normál emberi seregek számára kvázi rendszeresített weapon platform, ez meg az It has a ürgerdistáknak couple of menő. things going for it. One is the way you can drop it down into battle, and the other is it Lehet has a droppolni. semantic Aha. purveyance. If Akkor lehet, hogy deep you're familiar strike-os with lesz, those, az maybe mondjuk you've menő. used radio dreadnoughts or things in the past, that gives you some really useful defensive benefits, and I can quite imagine live Szia Manó! just pouring Gyere föl Discordra! a bit like in the trailer. Manó éppen altat, szóval én meg tudom érteni. Right. So that is half of what's in the box set in terms of the miniatures. Yeah. So numerically more, but an equal number of the kits. So the other half is what gives the box set its name, which is the Saturn Na, stuff. ez Now, azért before we show the érdekes. Saturn models, let's show you a little something on A what Horus Heresy Saturnine tipikusan actually is. az a játékrendszer, ahol előbb megkaptad a profilokat rengeteg unithoz, és így szép lassan kiadogatták hozzá a modelleket. Saturnine tactical dreadnought Ezek viszont armor tök is the újak. heaviest and most advanced suit of armor in the Imperium. Its origins are shrouded in mystery, but it is known to have originated in the tech enclaves of Saturn. There are records of Saturnine-clad warriors as early as the late Unification Wars and the First Battle of the Great Crusade. Complexities of its production meant that it was soon overshadowed by the more numerous cataphracti and Tartarus pattern suits. Saturnine armor was already fading into legend by the dying days of the Great Crusade. That was until the Primarch Vulcan took it upon himself to unlock the secrets of this venerable technology. Aha. He was successful, and, ever the loyal son and brother, gifted his findings to all legions. Aha, jó, So oké. it was that as heresy erupted across the galaxy, Saturnine technology was turned against the Imperium that it was forged to protect. A warrior in Saturnine plate is a formidable opponent. Though ponderous, they are immune to most enemy attacks, and themselves wield some of the most lethal Legion portable weaponry ever devised. The Saturnine siege dreadnoughts take this durability and destructive potential even further. Those interred are required to be of an especially disciplined mind. But for those that can master it, there are few foes that can stand before their wrath.
De gyakorlatilag azt mondták el benne, hogy egy nagyon ősi technológia már a Terra egyesítésekor használták, és utána a nagy hadjárat elején. A pontos eredete az nem ismert, és a vulkán primarka volt az, aki olyan módosításokat hajtott végre rajta, ami miatt úgy néz ki, ahogy itt ebben a videóban is látszik, és ezt a technológiát átadta az összes testvérének, az összes légiónak, és ezért lehet az, hogy a Heresy-ben is látunk ilyen ősi technológiákat. As you heard from the video there, they are very powerful, but very quite rare, I suppose, in armies. So az egyik legelső Dreadnought, hát ugye taktikált Dreadnought a Terminátor, az egyik legelső Terminátor fémfiguráról mintázták, szintén Rogue Trader, az Exo Armor volt az elődje, esztétikailag. Yeah, speaking of those weapons, this kit has three main weapon options. Power Fist. Each Saturnine Terminator has two main weapons. So here you can see they have the Twin Disintegrators and the Disruption Fists. The weapon kit also includes Plasma Bombards. Plasma Bombard. Ahhoz valószínűleg akkor blesztes lesz. If you look at the one on the right-hand side, ami szintén érdekesség, hogy 3 fős osztag. Gondolom 3-6. A Horus Heresy-ben sokkal nagyobb osztag létszámok vannak, tehát ott egy Space Marine osztag 10 vagy 20 fős a legtöbb esetben, vagy 5-10, de a Terminátorok is jöhetnek ilyen nagyon nagy blokkokba. Kicsit fura, hogy Dark Angel-ben még szebben néz ki. Szóval érdekes, hogy itt 3 fős osztag van, de szerintem elfogadható. Mégis rohadt nagy minikről van szó, valószínűleg drágák is lesznek. Jöhet a Whitescar-nak ugye nem klasszikusan ez a harcmodora, de attól még, mint minden, ez is jól néz ki Whitescar színekben. És kövezzetek meg egyébként az Ultramarinok Horus Heresy-be királya. Igen, ez úgy tipre szerintem 50-es talpuk van. Oliver 50-esnek tűnik. Alpha Legionben még szebb. So when you consider the Plasma Bombard, which is essentially an indirect fire plasma cannon, you can imagine the potential for wreaking havoc. Nem lennék meglepve, ha az lenne a lore-jának a páncélnak, hogy örökre berakják a kezelőjét, mint egy Dreadnought-nál. And the box set has got one of those as well. This is a Praetor in Saturnine Terminator armor, and he is absolutely jam-packed with detail and also quite a lot of options on the sprue as well. You've got choices for how you want to put them together. That is the sort of out-of-the-box salamander version of him, and you can see he has an absolutely enormous hammer, which is twice the height of a Space Marine, so you'd imagine that makes a mess when it hits. Yeah, so he's holding a Saturnine Disruption Hammer. The kit contains two options for the faceplate of the hammer. In terms of other options, there are 2 options for the lanyard, there's 2 options for sort of his tabard, 4 options for the head, and here you can see the other major option, which is there's also a Saturnine War Axe. This model in particular, I think, is just one of the most impressive Space Marines I've ever seen. Whoever painted it and posed it has done an amazing job. Menő. Yeah, I think these guys are very, very powerful in game. És gyakorlatilag azt csinálom, amit mondtam, hogy nem tartok tartalomnak, hogy valaki néz valamit és mondja, hogy menő. De tényleg nem tudok rá más mondani. Demons and all sorts of things that you might have to come up against. A Praetor in Saturnine Terminator armor is pretty much as tough as you can make a Space Marine get. So in terms of stat line and damage output and things like that, he is approaching the level of some of the Primarchs and that sort of thing. So yes, you're going to think twice before you fight him with anybody, aren't you? Yes, absolutely. They are very, very powerful, and they look great as a centerpiece kit. If you decided that you don't want to have a Primarch leading your army, and if you want to represent a legion or a chapter that isn't fighting alongside one, or if you just want to have another bruiser in your force alongside a Primarch, it's a great thing to add. Kíváncsi leszek a pályán milyen. So we should probably go to what, for many people, I think is going to be the centerpiece kit in Saturnine, which is the Saturnine Dreadnought. This comes on a variety of frames. Like, we can't possibly get more than at once. Look at them all. But this is essentially an upscaled version of the Saturnine armor that you've seen up till now. It is the largest and most powerful Dreadnought in the armories of the Legion. Nem tudom, miért kellett a Leviatánnál egy még nagyobb Dreadnoughtot csinálni. In terms of what it's armed with, it has disintegrated cannons. That's that enormous. Nem azt mondom, hogy nem örülök neki, mert rohadt jól néz ki. Csak nem értem. And it can fire both. This is a real heavy-duty war machine. Again, it has that same. De ez egy nagyon impozáns látvány lesz a csatatéren. Protect it from injury.
It's mounting. Most már csak arra vagyok kíváncsi, hogy mennyire lesznek OP-k a harmadik kiadásban a Dreadnoughtok, mert jelenleg azok. Yeah, a huge amount of firepower in this thing as well. Even more firepower than you could expect from some of the other very large dreadnoughts that you get in the Horus Heresy. So even more than things like the Leviathan dreadnoughts and some of the big Custodes ones. Nagyobb, mint a Leviathan. A powerhouse. It's pretty much the most powerful walker. Telemonnal lesz egy súlycsoportba, a Custodes Telemonnal. Approaching the level of some of the knights and things like that. So definitely menő. A great addition. Nagyon impozáns doboz. Azt meg kell hagyni. Chest-mounted weapons. I was trying to remember the name of it. It either is 2 photonic incinerators or it's twin concussion resonators. Concussion resonator. In articles in the Erről nem is hallottam még a in effect flamers, but they each have their own special effects on top, so they use the template weapon marker, and they're very nasty if you get too close. So engem is Oliver, az biztos, muszáj lesz venni egy ilyet. I think we might have a nice shot of all of them together somewhere to show you kind of how it all looks when it's all laid out together. There it is, beautiful. So we have painted. Kétfős kezdődoboznak átszázzák, de ezt mindenki tudja, hogy ez is ugyanolyan egy emberes, mint az előző volt. Neked ez így mind kell. Másik nagy különbség a Horus Heresy meg mondjuk a 40k között, hogy még 40k-ban a 2000 pontos játék az a versenyjáték, legtöbben azt játsszák, addig a Horus Heresy-ben annyira sok unit van, meg annyira drága unitok vannak, hogy a 2000 pont a kezdőszint, és inkább 3000-3500 pontosok ami a versenyjátéknak felel meg a 40k-ban. Lore Master Alex. There's a lot of excitement, particularly about the Saturnine. Na hallgassuk a bölcsességét. The Mark II. Do they work with all the other kits, like the heavy weapons, special, melee? That's a really good question. If we didn't cover it off clearly enough, yes, the special weapons and heavy weapons that are already within the plastic. Most mondják el, hogy a Horus Heresyhez vannak ilyen special weapon upgrade szettek, amik az Mark 3-osokhoz és a Mark 6-osokhoz is használhatóak. Most mondják, hogy a Mark 2-eshez is. So there's 40 Mark II legionaries. You can build them as the veterans with disintegrators, and I think I wouldn't want to bet my life on it, but I think you can make 2 full squads of 10 with all the disintegrators. You can absolutely do that. You actually, when and you'll have some spares after. You will end up with some spares, so you can do 2 full squads jó of 10. sok disintegrátor fegyver lesz benne a két kereten, amit kapsz hozzá. You also have heavy disintegrators that you can add in as well, and things like combi disintegrators. So you have about 28 heavy disintegrator és combi disintegrator van benne. Mark II Space Marines. Okay. So lots of people asking who can use Saturnine. Same question regarding the whole box. Ki? Anyám, hát bármelyik Legion. Tehát ott mutatták az összeset. That's a really good question. So any Legion can use any of the stuff in this box. It's almost designed that way so you can paint it up in whatever colour you like. There are a few of the kits that have certain aesthetic elements on Zoltán them that look a little bit more Porfiriont műanyagból, azt elfogadnám én is. You really want lots of eagles and scroll work. Some of the kits have more of that. And then there's an option to swap it out for more chains and more kind of eyes of Horus. Where those parts exist on the kits, they are the optional parts. So you can sort of tailor your force a little bit more. But very much, this is a box set that any Space Marine Legion army could make full use of. I should also add, just in case the question who can use Saturnine should interpret it differently, one of the great ironies of Vulcan's beautiful gift to all of his brothers was that he sent Saturnine armor to all of the legions. He's a really generous guy. Tehát ezt azért írták bele a háttérsztoriba, hogy Vulkán kiküldte a többi tesójának, meg légiónak a technológiát, hogy ezzel biztosítsák be, hogy ezt a nagyon régi, meg ritka páncélt mindenki tudja használni. And the final one, somebody's asking, how does the Arachne compare to the Tarantula? And several people asked, can we have a Leviathan for scale? I think we do have some things to compare. We do have some things for scale, so it just so happens that we have some of the models here. Ez az új műanyag Tarantula, ami még nem jelent meg, csak egy pár hónapja bemutatták, hogy ja nem, bocsánat, ez az Arachne. Az egy Mark 2-es. Aha, sokkal nagyobb, mint a Tarantula. So, that is about the size of it, so it is certainly considerably jó felkészülést kívánok, Gábor, és kitartást a kedves párodnak. The size of those accelerator cannons are themselves about 3 times as long as a Space Marine each. So you can imagine that when they hit, they can make a mess of pretty much anything. So there is a fairly formidable gun platform there. It's a lot bigger than a Tarantula. In terms of how they compare to some of the other things, we also have a most már csak az a kérdés, hogy Terminator. De nagy. So if you're wondering how big these are compared to a standard Space Marine Legionary, you can see that they are
good, almost ez twice the kétszer height, akkora actually, lesz, by mint the a time you Cataphracti factored in meg all a of the Tartaros, mert sizes of azok them, and még certainly in minimarin mass, scale-esek. considerably larger. We also have how a Saturnine Terminator compares mint egy Tartaros. to one of the De ugye a current Tartaros kisebb, mint kéne legyen, mert régi setről So I beszélünk. think to bear in mind when you look at this, obviously, is that Nagyon it's bigger durva. armor. A lot of that height is in the shoulder armor, where the thermal diffraction fields and the. Ez már tényleg egy átmenet a Terminator páncél és egy Dreadnought között. But these are towering suits of armor. Yeah. I've also got another little heavy disintegrator. Világ legnagyobb bávvédővel. We should show you how the valamilyen energiapajzs Yeah, generátor so the Praetor is is lesz imbuja, mint a a very többi large, Terminator. imposing looking model. Here he is Praetor compared nagyon to Saturnine Terminator. Hát jó, taktikál kövön áll, one of the current Tartarus azt is Terminators. hozzá kell tenni. One of the things we said earlier on is that the Saturnine armor for the Praetors actually allows them to go toe to toe with some of the kind of big hitters of the Horus Heresy, the Primarchs and things. So we've actually brought along Vulcan himself to give you a comparison about how big those Saturnine Terminators are in comparison to something like a Primarch. Kíváncsi leszek, hogy the Primarch himself, obviously, in terms of stature, is still significantly larger, but you can see that the kind of additional armor plating afforded to the Praetor in that Saturnine plate certainly makes his presence on the battlefield almost as imposing. Nekem biztosan azért fog kelleni, as a Primarch, mert nekem olyan problémám van, hogy I think we had some questions about the size of the dreadnoughts as well. Szép lassan rájövök, hogy melyik légiót szeretném játszani. Nekem úgy egy Nightor seregem van eredetileg, de azt én most egy picit hanyagolom. Horus Heresy-ről beszélünk, ugye? Sons of Horus és Black Shield között vacilálok. Viszont a Sons of Horusból is a loyalistába. Ha a Sons of Horus loyalistát játszok, ha Black Shield-et játszok, nem lesz Primarch. Tehát kell majd valami, ami le tudja ütni a Primarch-et. This is courtesy of Terra. We have one of the Legio Custodes Contempt to Dreadnought, so it's more, it's slightly larger actually. Szerintem Garus lesz, amit itt látsz, az lesz picibe is, mert gyakorlatilag 2 perc nekik lekicsinyíteni Legios Imperialis scale-re. One of the bigger dreadnoughts, we've referenced it already once this evening, is the radio. Here he is, with all the guns. And then there was a definite request in the chat. Leviathan per scale, was it? Yeah. So excuse me, Mr. Leviathan is. So the Leviathan, currently the largest dreadnought walking on any battlefield in Warhammer. And as you can see, even the Leviathan dreadnought. There is always a bigger dreadnought. Shoulder plate smaller. It's really interesting though, isn't it? You can imagine sort of the Saturnine sort of stomping forward with extra sort of thermal diffraction fields, tanking sort of the heat as they make their charge forward. I mean, it certainly makes an all dreadnought Horus Heresy army appealing, right? So like the concept of having the whole mix, the whole family, the whole gang get together. Dreadnought heavy sereget csinálsz, de az be van tiltva mindenhol, mert gyakorlatilag iszonyatosan OP. Ez azért van, mert a Dreadnoughtok már itt sem járművek, tehát toughnessük van, nagyon magas, és woundértékeik, nem lehet őket instant felrobbantani, mint egy járművet. És ahhoz képest olcsók. Why don't we begin with this little primer about the new rules? A new edition of Warhammer Horus Heresy means big changes to the rules of the game. Players will need to adapt to the new realities of war in the Age of Darkness. For those generals who can master these changes, you will find new tools and abilities that will help you to secure victory. Battles are won and lost by the feet of legendary heroes. There is now a new suite of abilities for your characters to use when locked in a lethal duel with an enemy champion or commander. The rules on assembling your army for battle are more flexible than ever, allowing for thematic and powerful armies supported by allies of your choice. Belenyúlnak a seregépítésbe. The only way to dominate the battlefield, representing the debilitating effects of the myriad weapons of the Age of Darkness. New tactical statuses allow you to subdue an enemy army before breaking their spirit and putting them to flight. Ezt nem igazán értettem, hogy mi. Representing the mental fortitude of your troops, new advanced characteristics represent their ability to follow orders, stay calm under pressure, and fight on in the face of overwhelming odds. Every weapon in the game has been reworked, including the addition of a damage characteristic, as well as many melee weapons offering new bonuses to those skilled enough to wield them. These are just a handful of the new rules in the upcoming new edition of Warhammer the Horus Heresy. Remélem ezt jobban kifejtik és nem hagynak itt kétségek között hányódni, mert most elkezdtem rettegni. On the new rules, and we've taken the liberty
of cracking the rulebook out of the Saturnine box. No, so I have been given permission to break the seal on the rulebook that we just opened up. A wargamerek két dolgot nem szeretnek. Azt, hogy a dolgok most vannak, meg a változást. Ezzel tisztában. No, I've broken it, I just broke the seal. There we go, right. De én szeretem azt, hogy a dolgok most vannak, és nem szeretnék a változást, mert teljesen felesleges. And inside this we have the beautiful new Age of Darkness rulebook. It is a hefty tome, clocking in at 352 pages. Yeah, and I have been reliably informed that more than 100 pages at the start of that book are detailing the lore and the history of the Horus Heresy. So from the events that lead up to the heresy, so through the Great Crusade, and then obviously the things that plazmás, az még nem jött ki plastikból. Mark 4-es, ott volt egy Mark 4-es. An incredible primer on all of the forces that take place within it. Az se jött ki még rescale-elve. Forces like the Solar Auxilia, the Mechanicum and so on. This is a really brilliant way of dipping your toe into the lore if you never have. If you are an established fan of the Horus Heresy, I've been following it since I was about 10 years old, and there were still new things in there for me, and I really enjoyed sort of wading through the lore section of that book. But there's also rules. There's also loads of rules. So the back half of this book is obviously the rules of the new edition of Warhammer the Horus Heresy, and we certainly haven't got time today to go through absolutely every rule of the new edition, but we do have a few little nuggets that we can share with you, a few things that nézzük, movement, weapons, ballistic skill, strength, toughness, this is the stats initiative, attack, legionary in the new edition of leadership, the Horus Heresy. As you can see, some returning favourites in the stat line: movement, weapon skill, ballistic skill, strength, toughness, wounds, initiative, attacks. All the classics are there. But what is this new stat? There's a new stat bit section at the bottom. There is an advanced stat section who broadly deal with the mental capabilities and fortitude of your tudtam, hogy belenyúlnak egy valami új stattal, mindig új statokat raknak be. There are 4 stats. Leadership returns, demonstrating how good your troops are at taking orders and rallying when you tell them to. You have CL, which means cool, which is how well your troops fare under fire and how well they can deal with things like sniper fire and bombardment. A Manu azzal szivat engem állandóan. You have WP. That's willpower. It is which is essentially your warrior's mental fortitude. Már most megmondom nektek, de Manu, tudom, hogy javíts ki, ha tévedek. Külön tesztet dobunk majd morálra, pinningre és psychicra. Ez azt jelenti. And then lastly, you have intelligence, which is his ability to do technical actions under duress. So technical actions. You can imagine the servants akkor mások lesznek a küldetések. Maybe when they're repairing vehicles or repairing vehicles. Yes. Also using things like communications equipment and that sort of stuff. Anything that's interacting with tech, basically. If you have been around in Warhammer 40,000 for a very long time, and I'm talking Rogue Trader era, you will recognize these szerintem stats nem baj, ha külön lesz spinningre, meg morálra, meg willpowerre teszt. Jó, mondjuk mindegyik 7-es a Space Marine-nál, tehát ilyen szempontból tök mindegy. De valószínűleg a nem Space Marine seregeknél nem az lesz. Igen, Manu, szerintem is ez egy visszanyúlás a régi időkre. So far so good. Nyugodjunk le a picsába. Is 7 across the board, which means that when you take these tests, for the most part, you're rolling 2d6 and trying to score equal or less than your score, much like you do with current leadership. So legionaries are going to pass most of these tests most of the time. On the averages, there will be some things are much better at taking these tests. So Primarchs, for example, push some of these numbers into double figures, and there are some units which have quite low stats. So things like tech rolls were the ones that we found earlier on, which have ez a tech roll, amiről beszélnek, az működhet akkor is a Zomortalisban nyitogatod, meg csukogatod az ajtókat például. Very uncaring when their fellow troops get taken out by pretty good at doing what they're told. Yeah, they're good at doing what they're told, but not much else. Yeah. Absolutely. Viszont akkor lesznek kommandok. They're used for a thing in the game which is new, which is your tactical status. Tactical status. Grab the last frame out of the box. I don't know if you can see this. This is essentially packed with 40 markers, which they have a mix of things. One, they've got some numbers for objectives, but 2, you've got these sort of symbols here. These relate to a thing called tactical statuses. There you go. That's a much pinned, suppressed, stunned, routed. So, in games of the Horus Heresy in the new edition, there are ways of interacting with your opponent's army that are more than just killing them. They are effectively giving enemy units debuffs or tactical statuses. These are usually caused by them being forced to take and then failing one of those advanced characteristic tests. And there are 4 of them. Pinned means that the enemy unit is pinned down under fire, either something like artillery or sniper fire, and they can't move. Suppressed
Can't move, azt mondta, nem azt, hogy can't shoot. To return fire because they are ducking behind cover. Megmentenek éppen Manu a pinjeitől. Means that unit's going to be less able to react to things that happen in the game. And then routed means that you've actually just broken the morale of that unit and it's going to be fleeing. And morál típusú dolgok különböző lépcsőfokai lesznek. But they mean that you can interact with your opponent's army in ways that aren't just mert jelenleg ha pinned vagy, akkor nem tudsz lőni, nem tudsz mozogni, nem tudsz reaction-t használni. Ami nagyon rossz. És én mindig elrontom. Weapons have new profiles. Eddie, you're very good at this bit. Yes, so ranged weapons and melee weapons have both changed, and there are some things that will be very familiar and some things that have changed slightly. So we've got a bolt pistol here and a Saturnine disruption fist. Let's look at the bolt pistol first. It has range. That's how far it can shoot. It can shoot 12 inches. FP stands for firepower. That's how many shots you've got RS for range strength. Range strength. Very familiar to anyone who's ever fired a bolt pistol. The difference between range strength and strength is that some rules will only interact with range strength and some rules will interact with tehát pisztolynak lesz külön range strength-je, meg közelharci strength-je. AP is how good at punching through armor it is. And then a big change to weapons in the new edition is that they now have a damage characteristic. So that's how many wounds you do if you get a shot through. Bekerült a damage karakterisztika. More differentiation between guns that are very good at killing infantry, light infantry, and guns that are very good at killing heavier stuff like do damage to vehicles or taking out Terminators and things like that. So things like a bolt gun will be damage 1, stuff like your las cannons and disintegrators and things like that will have a higher damage characteristic. Köszi szépen, hogy itt voltál. Looking at the melee weapons, they've also gone through some changes. The big thing to note about melee weapons is that most of the time their stat line will be boosts or buffs to your existing melee stat line rather than being a stat line in its own right. So a Saturnine Disruption Fist, IM stands for Initiative Modifier. So you fight in initiative order in Warhammer the Horus Heresy, and that shows that this weapon is going to swing quite ponderously, but is going to hit fairly hard. Attack modifier is how many attacks you get, so in this instance you use your attack profile. Yeah, but it might be attack profile. Jó, yeah, annyit támad, amennyi a profiljában rajta van a viselőnek. SM is strength modifier, so if you have a Saturnine Disruption Fist, you have +2 to strength. Saturnine Terminators are already pretty strong, so they're going to be hitting pretty hard. And then AP is how good at punching through armor you are, and D is how much damage that does. Just on a read of that, you can see that a Saturnine Disruption Fist is going to pretty much kill anything short of a character in a single hit. Beautiful. A lot of rules. It's a lot of rules. And it's just the sort of the tip of the iceberg in terms of what the studio team responsible for the Horus Heresy game have done. Essentially, they love this game and they poured all of that love into fine-tuning and adding new and exciting things for you to experience. Mindig bele kell nyúlni valamiben szándékosan. Mert azt hiszik, hogy szeretjük a változást, de nem szeretjük. We've talked a little bit about stat lines and the things that you refer to. The first place you'll find them is in the booklet that comes inside the Saturnine box. I'll show you. Abban lesznek a szabályaik a unitoknak. And in it you'll find all of the quick start rules and profiles and things that you need to use your models in your first games. This is absolutely viszont akkor confirmed, hogy minden liber és kampánykönyv kuka. This is great for your first games, and you could just play this forever. But if you want to get more out of the Horus Heresy, you're going to need the new Liber books, which are coming out on the same day as the release of the new game. You've seen there's new stats and new weapon profiles and things, so we need new Libers to handle them. And there will be 5 released on the day that Saturnine comes out. The 2 you can see here, Liber Hereticus and Liber Astartes, deal with the Loyalist and Traitor Legions. These are massive tomes. Nem kell várni. Lore and information about the Legion, egyből újra. And also all of the stats you need, not just for the warriors, but also for there was much rejoicing. First captains like Sigismund or Primarchs like Lorgar. They're not alone. There's 3 more volumes that come out on the same day, and they are Liber Auxilia, Mechanicum Questoris, Mechanicum, which deals with the forces of the Tagmata, and then Liber Questoris, which is Knights and Titans. Szétszették az Astra Militarumot meg. Viszont a Scaronite Ogrin, tehát jön a műanyag Scaronite Ogrin, ami menő. Are super comprehensive, they're fantastic volumes, and they launch on the same day as Saturnine. Saturnánnal együtt jönnek nyár. Ez jó. Már annak, aki örül, hogy veheti. Tényleg, mi van ott? On the day of launch, we'll be releasing a downloadable PDF, Custodesek először csak PDF libert fognak kapni. Valószínűleg hatalmas nagy upgrade-et fognak műanyagból kapni. Igen, ez most egy ilyen utalás volt erre. Custodes játékosok meg kicsit várni kell. Now, what I would say is we covered
So all the models, we've covered all of the like the rules interest. We'd like to talk a little bit about the lore. Perhaps you've been sat there in the chat. Ne a lore-ról beszéljünk, azt mindenki How do I get into it? How do I enjoy this enormous decade-spanning series? Még a szabályokról akarok hallani. Our lore master prepared a little message to explain how. Istenem. So, you've heard of the Horus Heresy. It's the foundation myth of the Warhammer 40,000 universe, an epic saga of events so cataclysmic. Ezek szerint Manó nem marad meg a második kiadásba, ha el akarja adni a könyveit Garus Hunnak a komment szekcióban. Beszéltünk erről, hogyha nem lesz jó a harmadik kiadás, akkor mi maradunk a második kiadásba. De Manó kommentje alapján én úgy látom, hogy ez a veszély egyelőre nem fenyeget. The first way is the simplest by far. Packed within the new Warhammer the Horus Heresy Saturnine box game is the Age of Darkness rulebook. This honking great tome isn't just Na, a Horus Heresyt akartok olvasni, akkor az első 5 kötetet kell egymás után olvasni, és utána lehet szemezgetni. Amúgy én is megtartom a régi könyveket, mert szeretem őket. De az a baj, hogy én már túl öreg vagyok ahhoz, hogy 3 évente új könyveket vásárolgassak. You're in for a treat. Just pick up the Horus Heresy Book 1, Horus Rising. First up, it's a genuinely excellent novel and sets up all of the events that follow. Want a brief, spoiler-free summary? By the order of the Emperor, Horus has been acclaimed I was there the day everyone loves Horus. The Emperor. It's all gonna go great. But wait, what if you just completely time-starved and need another option? We've got you covered. The entire Horus Heresy series is available on audiobook, meaning no matter what's keeping you busy. Hát ha valaki angolul szeretné megvenni a Horus Heresyt, az nehezebb lesz, mert egy csomó könyv nincs már nyomtatásba angolul. Tehát csak e-bookba vagy audiobookba tudjátok beszerezni, vagy magyarul az első 40-et, a 41-et. You get the idea. So there you have it. 3 great ways to start exploring the story of the Horus Heresy. The only question is, köszönjük, Alex. A szabályokról beszéljetek még, ne a lore-ról. Tudom, hogy Lore Gamers a csatorna neve, de most inkább gamer vagyok, mint lore, bocsánat. The entire of the Siege of Terror series, and usually when I was walking my dog, there are entire sequences that I can visualize where I was with my dog at the time that, you know, some important person died. No spoilers from me. There we are. While we're talking about lore and things that are interesting, also coming out alongside Saturnine is an amazing new map produced by the Warhammer studio. This is the Carta Galactica, the Imperium of Mankind at the time of the Horus Heresy. Nagyon drága lesz, és egyből el fog fogyni, hogy a scalperek fölrakják eBay-re 30-szorosáron. De jól néz ki. You can almost imagine Horus is like using his own 46. percben vagyunk a preview-ba, ami azt jelenti, hogy most már nem sok van hátra, kb. 1 órásak szoktak lenni. Még talán bedobnak valami 10-1-2 új unitról, ami ott van a horizonton. Most nyilván azt szeretnék, hogy a Saturnine-ra hype-oljunk, és azt akarjuk megvenni először, nem pedig mást. Journal Tactica. The Drop Site Massacre Part 1. István 5 Drop Site Massacre Part 1. Tacticas that we'll be releasing for the Horus Heresy game. És az mi? And it is rammed full of great content. So it's got lore, it's got scenario rules and ways to play to recreate some of those famous events. Akkor ezek ilyen kis mini kampány modulok lesznek. Ó, de Unit is lesz benne. Add some variety and interest to your games. And the thing that I'm really excited about this is Advanced Reaction, ott van, hogy Advanced Reaction, maradnak a reakciók. Impactful events in probably the Imperium's entire history. Servus Florian. The first decisive blow of the heresy, and really changed maradnak a reakciók. And the studio team are exploring it in beautiful detail. A set points. Ezeket majd lehet, hogy visszajövünk és megnézzük egy kicsit majd, ha lemegy a stream. 2 asset pointba. Aha, ez valami kampánymodul lesz. There's a lot of the kind of DNA from some of those really well-loved black books of the very first edition of the Horus Heresy. Yeah, it's just a really lovely book if you want to kind of, if you're narrative-minded. Azt a járművet nem ismerem. And the Horus Heresy is great for that. This is an awesome book for it. Perfect. So we've still got some things to show you that perhaps you haven't seen. And one of the things that I'm excited to show you. This is probably my favourite thing of the entire preview. But following hot on the heels of the release of Saturnine is a really impressive new kit. Perhaps we can roll the footage for that now. Nice. Oh, ez az, jönnek a Super Heavy tankok plastikból, úristen! Ezzel fogom Manó Horusát kilőni, csak mondom.
Fairblade. Bocsánat, nem, ez a Fairblade. Ez a Fairblade. We will be right back. Signal lost. Hát... A kommunikáció megszűnése csak egy dolgot jelenthet. Inváziót. Most hozzák be a stúdióba a Fairblade-et, vagy mi van? Fú, ennek örülök. Akkor még egy lépéssel közelebb kerültünk a műanyag masztodonhoz. Ami az én álmom. Legion Fairblade. Way back when Borderlands first released one in beautiful Borderlands resin. This is an all-new multi-part plastic version of that same glorious Space Marine Legion super heavy tank, and I could not be more excited. Here we go. The real thing is like 300 tons of armored fury, powered by an enormous atomantic reactor. This thing is rocking 2 accelerator cannons. You can rip a Titan's guts out with those things. It has weapon mounts that you can see on it, so it's got the demolisher cannon mounted in the front. Those heavy bolters in the front can be swapped out. It's got you can see here some of the options. Heavy bolter, heavy flamer, las cannon. Sides for las cannons. You've got a heavy flamer option for the front. This thing is just a battleship with tracks, armored fury incarnate, and I could not be more excited. I want one now. I mean, you can't have one right now, Adam, but you can have one fairly soon. You can have one fairly soon. Here it is. It is. You get a sense of just how big this thing is. But just to give you even more of a sense of it, we have brought along its little brother. Friend. Look at this. Trundling on. Predator. Left. We have a Predator, and you get a sense of just how big the Legion Fairblade is compared to what is a fairly typical sized tank in games of Horus Heresy. And if I lift it up slightly, you'll notice that the Predator is ever so slightly shorter than the entire length of the accelerator cannons on this. But you can imagine one of these Fairblades leading like a pack of smaller Space Marine tanks around. Obviously, it shares the sort of similar silhouette and design styles, obviously from the same STC source, but it is an order of magnitude more impressive in terms of its firepower and its just sheer mass, isn't it? Yeah, I am just giddy about this. A bit too excited maybe, but in all of the best ways. Such a great looking kit, and I can't wait to get my hands on one. Loads of really lovely big areas on there as well to put your heraldry on. So yeah, absolutely. The guys have done an excellent job painting this. I think the Iron Warrior. Nem fogom tudni csak ezzel megölni Horuszt valószínűleg, de meg fogom próbálni. Your painting skills on. This is a nice one to do it. Yeah, absolutely. I'll just give a nod to transfers. Saturnine, I put the transfer sheet somewhere else, but Saturnine has a transfer sheet in it with 1,172 individual transfers on. Some of them are very, very tiny. Some of them are like big enough to be decorating your Saturnine Dreadnought. Some of them are like knee pad squad markings. Yeah, absolutely. So, there we go. There we go. Coming in stage left. Thank you. Beautiful. Thank you. So I always get a bit overexcited about transfer sheets because I can't do freehand to save my life. So this is where it's at if you're looking to. Salamandrás Iron Warrior-os transfer sheetet is kapunk, nagyon jó. Már aki ilyen Legioneket akar festeni, annak biztos. But even if they're not your jam, there's so many other useful markings on it. You know, like tactical and veteran or whatever, that you're going to have a good time. There's some quite useful markings for any Legion there. You've got like squad markings and 100%. Tactical and elite and that sort of thing. So, we're still not done yet. There are still new and exciting things for us to show and share with you. But before we do that, let's jump across back to Question Corner with our Lore Master and see if there's any questions we need to address. Lore Master. Indeed, there's a lot of people asking very specific questions like army building, about specific rules. Amire mi nem fogunk választ kapni. You guys are going to have an awful lot of articles going up on Warcom soon, aren't you? Yes, so there are obviously quite a lot of rule changes across the new edition. We aren't going to be able to cover all of them here. What we can say is that we will cover lots of the rules changes in articles on the Warhammer community website. Igen, ezt mondtam Manónak, hogy az elkövetkező hetekben jönnek majd a Warcom cikkek, és abba fogják adagolni az új szabályokat. So yes, it is. So there will be range items. Fancy words for will I be able to buy it for a long time, right? And the answer is yes. It's going to be a permanent item of the Warhammer range. It will sit on the jó, legalább a Saturn nem egy limited release lesz. Games Workshop, Warhammer Ez is valami. You said my age there, didn't I? There's a host of people asking about base sizes. I think in particular the Terminators and the Dreadnought. Na,
I knew base sizes was coming, and I was ready for it 10 or 15 minutes ago. There's loads of bases in the box. The Dreadnought comes on a 100mm base. 100-as lesz a Dreadnought. The Terminator on 60s. 60-ason vannak. 50s. Vagy 50-esen, ő sem emlékszik. I'll try and confirm it for you later, but I wouldn't want to bet my life on it right now. 50s. Are they 50s? There we go. 50-esen van. Akkor jól tippeltem. We don't have a release date we can share with you today. Június. But we wouldn't be talking about it if it wasn't quite soon. Yeah. Quite soon az a GV-nél 3 hónapon belül jelent. Everything is going to be available at launch that we've shown off today, except for that Fellblade. Fellblade az nem release-re jön. Absolutely. That's quite exciting. Right. Okay. Thank you for those questions. Next, we're going to show you some new miniatures, but before we do, we would like to show you a teaser of something you'll have never ever seen before. No. This is a clip, a trailer, if you like a preview. Exclusive extra. Exclusive extra. That'll do. From the upcoming Kill Lupercal animation that comes out next week. That's true. Kill Lupercal animációból fognak nekünk mutatni egy jelenetet. Ez lesz az első Horus Heresy animációs sortja a Warhammer Plus-nak. Ez ugyanaz az animáció, mint ami a Angels of Death-ben, meg a Birodalmi Lovagosban volt. És az a baj, hogy nem néz ki rosszul, de az Angels of Death-nek kifejezetten jót tett, hogy fekete-fehérben volt szinte az egész. Így színesbe egy... Ground targets identified. The traitor 16th, my princeps. Sons of Horus. Traitor bastards. Bastards! Target solutions. No need. Autoloaders. Priming, princeps. Nem kell célozni, ha ekkora fegyverekkel lősz. Arc animációk jobban néznek ki, mint úgy általánosságban az egész. That was awesome. She might have the best job in the Imperium. It's Eddie, up there, isn't it? Really good. Princeps. Eddie, what can you tell us about Kill Lupercal? Yeah, so that was Kill Lupercal. That is the very first Horus Heresy animation on its way for Warhammer TV or Warhammer Plus subscribers, and that will be available to watch next week, the first episode. Jövő héten jön az első rész. Yeah, and the plot is set during the Siege of Terror on Terror itself. That's right, yeah. So in the closing hours of the viszont tavaly ősz óta a Warhammer Pluson az animációkat VPN nélkül nem tudjuk megnézni Magyarországról, szóval ha valaki meg szeretné nézni a hivatalos oldalon, akkor VPN-t kell használni hozzá. We promised you that there would be a few exciting extras that we would close out the show with. De mármint azt mondom, Manu, hogy az arcanimáció jobban néz ki, mint minden más. We do have a need to apply a little bit of caution here. These things are a few months out after the other side of Saturnine. So we'll show you on the proviso that you don't harass the social media team too hard. Yeah, that's the deal, right? So we'll show you the stuff a little bit earlier than we might normally, but you're not allowed to pester the social media team every day about when they're going to come out. That's the deal. And if you're not okay with that deal, you can start watching. Yeah, but if you do want to see some cool Heresy stuff, then stay tuned and we'll show you it. Well, in that case, we should start with some things that maybe people have guessed are coming based on a couple of previews on Warcom with the Tarantula turret. Yes, so ugye ezeket már láttuk, csak nem ezzel a fegyverkonfigurációval, csak rakétákkal. Ez meg Volkite-os. Jól néz ki. Drop pods and other orbital attack. And the awesome new Arachne. And the awesome new Arachne, yeah, it's the little brother of the Arachne Quad Accelerator platform that comes in the Saturnine box. So if you did pick up a Saturnine box, you can supplement it with a few of these. It comes with a variety of lethal weapons. Some classics return, including your las cannons and heavy bolter options, but you've also got a heavy bolter, las cannon, Volkite, lesz rajta minden. Én heavy bolter, megnézzük az új statokat, én még második kiadásban gondolkodom, pont arról beszélgettünk a Manóval, hogy a heavy bolterek nem olyan jók. It's not the only new thing that we're able to sort of hint at. Here we have the rapier batteries.
Yeah, so there's a variety of different guns you can kit out your rapier batteries with, and there are ezeket ugye már láttuk Legion Imperialisban, onnan tudtuk, hogy már csak időkérdése is lesznek. Heavy bolter 28 mm-be is. Quad heavy bolter I think just looks phenomenally cool. Remélem a heavy bolterek jók lesznek majd a kiadásban. Imagine you're trying to defend as a most kiadásban kicsit haszontalan. I picked the wrong corridor. Yes, but those are two of the ways you can build it. The crew that come with it are particularly cool. They've got lots of really nice little touches, including things like scanners and tech and targeters. Most meg nem mondom, hogy márkányos. They're a little bit tech marine, aren't they? So certainly morphed into tech marines by the time they've gone through a few STCs and millennia on the way to Warhammer 40,000. Nem márkhatos. A couple of other ways these can be built as well. There's 2 kits on the way with quad mortar. How you want to equip them. So Mark this one comes with quad launcher or a laser destroyer. So basically, my favourite. Whatever you want to shoot at, there's probably a Legion rapier that quad laser, quad mortar. The rapier laser destroyer has like a long and storied history of just blasting armor to pieces. I'm a big fan. Yeah. Now they also have a group of Space Marines who control them. There you are, lovely and beautiful. But I'm ready to go to the next thing, which is a Mark II Legion Assault Marine. I've been very excited about this since they first showed it to me. Mark 2-es Assault. Yes, upgrades great. He looks like he means business, doesn't he? So it's not just a Space Marine with a jump pack. They've made some other modifications as well. You can see that his armor's sort of beefed up a little bit. The jump pack is absolutely enormous. It looks like a jetpack lifting kind of ton of Space Marine right into the middle of the enemy forces. The chain axe is huge. You can it's like the size of a man, right? So you can imagine that coming down and just ripping stuff to pieces. Can you imagine inviting somebody into compliance during the Great Crusade? Hi, we're here to invite you into the Imperium. My chain axe is bigger than you. I think you would. I think you'd definitely enjoy it, right? Compliance so these are on the way a little way off, but they give you another way to put assault troops into your force. Yeah, absolutely. Especially if you've gone for your kind of like Mark 2s and 3s, very brutal looking armor patterns. One of the most exciting things imagine the chat just gone wild. Everybody loves the Space Marine Legion. Iszonyat sokan üvöltöttek most fel örömükben, hogy végre van Plastic Breacher. He's got that iconic shield. He's got a második kiadás megjelenése óta könyörögnek az emberek érte. And just that brutalist look that comes with the iron armor. I love it. I'm very excited. Yeah, super, tök jó. I think it's an upgrade as well, so you can potentially mix with different armor marks. Ez egy upgrade. Hoppá. So I use breaches in my current Dark Angels army, and they are great. Ez egy upgrade sprue. Tehát bármelyik markra rá tudod majd tenni. I think that they always look so cool because they've got that huge piece of heraldry on the front, so you can just paint them and make them look amazing. And even just like, if you just put a splash of colour across it and a transfer, they look immediately cool. That's all I've done, and mine look good. This one is beautiful, obviously, with the studio paint job. Now, it's mostly Space Marines. Oh, we did that before. Here we go. This is a Space Marine still. Yeah, there's more Space Marines on the way. We're only going to show a little bit of this guy, but is a Volkite gun. Obviously, bolters and disintegrators are great, but Volkite is another one of the staples of the Horus Heresy. But who is carrying this one? We're not going to tell you who it is, but feel free to speculate away. This is another Space Marine plastic on the way. Smart 2-esnek tűnik ez is. Now, as I said, it's not just Space Marines in the Horus Heresy, even though it's mostly Space Marines. Here's a look at something that's coming from the Forge Worlds, maybe Mars. Forge World. There we go. So, yes, this is a Mechanicum thingy of some sort. Not going to show you the whole model, but just in case you thought we'd forgotten about the troops of Mars, don't worry, there are more things on the way. Absolutely. There's a Forge World resin yet to come. And speaking of teasers yet to come, and so that the talons of the Emperor fans are not left out, behold, this is a beautiful plastic Adeptus, bocsánat, Legio Custodes modellek jönnek. Ez gyakorlatilag confirmation. And that's all we're going to tell you. It's true. Nagyon menő. I'm quite excited though. I want the custodian players to get their. We just didn't really think we'd forgotten about it. Yeah, absolutely. Yeah. And that is everything. Itt a vége. We have shown you all of our things. We have previewed all of our previews, and we hope you've had a nice time. Most importantly, Adam, have you picked your Legion? That is a good question. If I'm honest, my T-shirt and my hazard stripe on my laptop are probably an indicator that my mind was at least partially made up. I believe I'm going to go for the 4th Legion and start some Iron Warriors. I think it will work really nicely with a lot of the things that are coming out. You know, that sort of heavy armour, the breaches, all of those things. I think it'll be a good time.
Let us know in the chat if you have picked a legion for your for the new edition of the Horus Heresy and what color you'll be painting your Saturn box. Viszont akkor kérdés, hogy a Black Shields például kap release-kor. If you are thirsty for more Warhammer entertainment, do not necessarily just leave. We'll be throwing the stream back to our colleagues over in the US who are currently at the Warhammer Open Dallas. There's going to be some incredible content there, including masterclass level painting from Golden Demon winning painters. Jó, most már másról beszélnek. So if you want to see how experts do it and sort of keep up the Warhammer action, then you'd be very welcome to hang around and stay. Igen, megnézzük, hogy If you want to see anything again that you've seen here on the stream, well, you can just replay the stream, or you can head over to warhammercommunity.com. That's where all of the articles about all of these things will be. So you can watch the videos back, you can get a reminder of all the things that we've said, you can watch that amazing new cinematic trailer all over again. Akkor valószínűleg we'll be updating that website with new articles. Nem feltétlenül lesz Black Shield szabály élből, ami nekem áthúzza you can also engage with us on our socials. Áthúzza a számításaimat, mert én most akartam elkezdeni a Black Shield seregemet csinálni. Well. So there is a great chance to go and relive all of this stuff, see your favorite mindegy, addig majd akkor játszom Loyalist Sons of Horusnak. And really fill your boots. But for now, what remains for us to do is to thank everybody out there, all of you who have come and joined us. Azért még megvárjuk a stream végét, hát ha még bedroppolnak valamit. About the new Horus Heresy edition and Saturnine as we are. Thanks to Alex over in Question Corner, who has done a wonderful job of keeping us in line and answering your questions. Thank you, Eddie. It's quite all right, Adam. I would have just been talking about Warhammer on my own if you hadn't come. Exactly so. So we will leave you with one more look at that cinematic trailer. But for now, thank you everyone. Még egyszer lejátszák a cinematic trailert. Nézzük meg még egyszer, ha valaki esetleg lemaradt a stream elejéről. I was there when he painted this. An oddity among his schematics and calculations. Ezt a császár festette. Yet, this seemed to help him. A way he could express the enormity of his plan. Látjátok, a császár legalább befejezte a Pile of Shame-jét a Heresy előtt. Kifestett mindent. Neki a gyereknevelés volt a shame. It depends on how deep the rot goes. Pajzsvédi. Ezt észre se vettem első nézésre, az araknét. Szegény szervószkúl. Cyberfamiliár, bocsánat, még úgy hívják. Jó, a disintegrator fegyvereket jól megcsinálták. Deep strike-oltak a terminátorok. Eddig a legtöbb normál terminátor egység nem tudott magától a Horus Heresy-ben deep strike-olni, hanem valamilyen Legion specific terminátorok tudtak csak, illetve olyan konzullal. The attack failed. How many? Half of the legions now stand with Horus. You're surprised? In the end, I suppose not. Do you wonder if they might be right? Many will sympathize with their rebellion. I am the Emperor's spear. What I think doesn't matter. What now, then? We make ready for a war that may never end. Malkador még mindig az egyik kedvenc karakterem. Meg Valdorról akartok olvasni, akkor a Valdor az Impérium születése című könyvet kifejezetten ajánlom. Na jó. Egy picit még nézzünk vissza itt dolgokra. Mert bennem vannak még kérdések. Legendary hero rules of the
done a pretty good job of, I think, time for. Why don't we begin with this little primer about the new rules? A new edition of Warhammer the Horus Heresy means big changes to the rules of the game. Tehát nagy változások jönnek a szabályrendszerben. Players will need to adapt to the new realities of war in the Age of Darkness. For those generals who can master these changes, you will find new tools and abilities that will help you to secure victory. Battles are won and epic challenges. Lost by the feet of legendary heroes. There is now a new suite of abilities for your characters to... Tehát ugye a Horus Heresy-ben létezik egy olyan, hogy kihívhatod párbajra, tehát az independent karakter modellek, azok kihívhatják egymást párbajra a közelharcban, és ezt ugye elfogadhatod, vagy megtagadhatod. Ha megtagadod, akkor nem tud ütni az adott modell abban a körben, viszont hogyha elfogadod, akkor a két karaktert egymáshoz kell forgatni, és ők gyakorlatilag nem vesznek részt a közelharcba, ők egymással küzdenek, és ehhez jönnek majd saját ability-k, amiket kifejezetten párbajokban lehet majd használni. Ez eddig király. Use when locked in a lethal duel with an enemy champion or commander. The rules on assembling Gathering Your Legion, ez a seregépítés lesz. Your army for battle are more flexible than ever, allowing for thematic and powerful armies. Support. Tehát azt mondja, hogy more flexible, tehát jobb, flexibilisebb lesz a seregépítés, több lehetőséggel, mint eddig. Ugye jelenleg a Horus Heresy-ben a seregépítés az úgy néz ki, hogy van egy Crusade Force Organization chart, amit azok, akik 7. kiadásig játszottak a 40k-val, azok ismerik ezt a Force Organization chartot, hogy néz ki. Vannak kötelező, meg opcionális választások, amiket hoznod kell, és léteznek ilyen úgynevezett Right of War-ok, amiket a Praetor, ha hozol egy Praetort a seregedbe, akkor ő old föl. És ezáltal ez belenyúl minimális szinten a seregépítésbe. Tehát lehet olyan sereget csinálni, ahol a kötelező dolgok, amit hoznod kell, nem troop egységek, hanem járművek, vagy elitek lesznek, troopok, stb. Megmarad a szövetségi rendszer, ugye az eddig is létezett, hogy lehetett allied detachmentet hozni, ami ugye már a 40k-ban már nincsen például. Killing the foe is not the only way to dominate the battlefield. Representing the debilitating effects of the myriad weapons of the Age of Darkness, new tactical statuses allow you to subdue an enemy army before breaking their spirit. Tehát ilyen tactical státuszokról beszél, ez gyakorlatilag, amit mutatnak majd később egy képen, hogy kvázi a pinningnek több lépése lesz. Jelenleg úgy néz ki, hogy ha mondjuk mesterlövészek rálőnek egy egységre, és unsaved woundot okoznak az adott egységnek, akkor pin tesztet kell dobni. Ez egy leadership teszt, tehát 2d6-tal kell a leadership karakterisztikát vagy az alatt megdobni. Ha sikerült, akkor nincs probléma, viszont hogyha nem sikerült, akkor az egység pinned lesz. Ez azt jelenti, hogy nem mozoghat, meg majd Manu maximum kijavít, hogyha nem jól mondom, de nem mozoghat, nem kaphat reakciót, és ha jól emlékszem, nem is lőhet. Viszont utána a következő körben újra összeáll. Viszont vannak moráltesztek is, tehát ha például egy kör alatt elveszíted az eredeti az aktuális osztaglétszámodnak a több mint 25%-át, akkor moráltesztet kell dobnod, az ugyanabból a leadership karakterisztikából megy, és hogyha az nem sikerül, akkor megfutamodik az egységed, és akkor elkezd visszaszaladni a saját térfeled felé, és így le is futhat a pályáról, és akkor lekerül veszteségként. És akkor valószínűleg közé a kettő hatás közé fognak beilleszteni mindenféle ilyen átmeneti dolgokat. Gondolom én. Representing the mental fortitude of your troops, Advanced Characteristics az, hogy új dolgok kerülnek a statline-ra, amit láttunk. Every weapon in the game has been reworked. Azt mondja, hogy minden fegyvert újra dolgoztak. Ez jelentheti azt is, hogy minden kapott damage karakterisztikát. De minden más maradt. Meglátjuk. Including the addition of a damage characteristic, as well as many melee weapons offering new bonuses to those skilled enough to wield them. These are just a handful of the new rules in the upcoming new edition of Warhammer the Horus Heresy. The Heresy, Ott a Sicaran Omega, az a plazmás, plazmatöretes, ez jelenleg nem létezik plastikból. And then obviously the things ezt that akartam még cause megmutatni. Az pedig ott egy Mark 4-es. Mark 4-es jelenleg létezik műanyagból, de ez még az eredeti Betrayal-et káltos doboz, majd 10 éves, és még minimalin scale-es. Hogyha ez már egy új
Mark 4-es, akkor tök ugyanúgy fog kinézni, mint eddig, és nem reworköltek rajta semmit. Meglátjuk. Will break out of the Heresy. Then you've got an incredible primer on all of the forces that take place within it. Meg akartam nézni, ugye ezt már megbeszéltük. Nagyjából tudjuk, hogy itt mi fog történni. Erre akartam még egy pillantást vetni. Lesz pinned hatást. Pinned status reflects a unit that has been forced to take cover in the face of overwhelming firepower or the sudden crack of a sniper's rifle. Az gyakorlatilag tipre ugyanazt lesz, mint eddig. Viszont lesz suppressed. The suppressed status reflects a unit that is distracted and confused by heavy enemy fire, environmental effects of psychological warfare. Azt viszont már pszihatások meg environmental effektek is okozhatnak suppressed-et. És by heavy enemy fire. Tehát valószínűleg lesz külön olyan fegyver, ami pinel, és lesz külön olyan fegyver, ami suppressel. Stunned. The stun status reflects a unit rendered insensible or stopped in its tracks by the sheer force of an impact, explosion or other battlefield event. Ezt valószínűleg a járművek tanksokja fogja tudni okozni, esetleg amikor felrobban egy jármű a közelükbe, akkor nem csak sebet okozhat nekik, hanem stunnolhatja is őket. Battlefield event, lehet, hogy föl lehet majd robbantani ilyen generátorokat, vagy ilyesmit. The routed status reflects a unit that has suffered such catastrophic reversal that it must fall back from the front line in order to regroup and recover. Az meg ugyanaz a megfutás lesz, mint most jelenleg a morálnál. Jó. Oké. Szerintem visszapörgettem arra, amire én vissza akartam pörgetni. Még azt meglessük, hogy Warhammer Community-n kiraktak esetleg olyat, amit streamben nem. Már ha működik a Warhammer Community. Nekem valamiért nem frissül itt a telefonomon, azon nézem. A chat, viszont azt látom, hogy amúgy megjöttek még kommentek. Na, akkor most bocsánat, visszaolvasom a kommenteket, mert nálam egy darab se jött. Hát jó. Mondja, megnyitom újra. Ja, most töltötte be. Bocsánat, ezért nem reagáltam, hogy írtatok, mert nem láttam. Szóval, Manu, az a Volkite lehet Destroyer, aminek kifejezetten örülnék, mert a Destroyerek a kedvenc unitjaim. Üdvözlöm Ádámot, aki közben becsatlakozott hozzánk. Igen, Manu szerint is valószínűleg a Black Shield-ek kampánykönyvesítve lesznek, tehát szomorú vagyok. Oliver elkezdi a Horus Heresyt. Na, szuper! Csak ajánlani tudom ezt a játékot, mert iszonyatosan jó. Más mindsettel kell hozzáállni, mint egy Age of Sigmarhoz vagy 40K-hoz. Sokkal narratívabb, fluffosabb aggyal kell fölfogni, de amúgy nagyon jó játék. Igen, nem csak Praetor lehet Master of the Legion, Manu kijavított, hanem másnak is lehet Master of the Legion-je, Primarchnak azt hiszem, de igazából a lényeg az a seregépítésben az volt, ami. No, nézzük a cikkeket. Néha szoktak olyat csinálni, hogy cikkben több kép meg info van, mint ez a gyűjtő, mint a streambe, de nem. Your questions on the new edition. Na nézzük. Igen, bla bla bla. Igen, mennyire mások az új szabályok? Hát ezek szerint nagyon. Igen, 2012 óta létezik a Age of Darkness szabályrendszer. A teljes önálló szabálykönyve 2017-ben jelent meg, ugye ez azért van, mert 2012-től 17-ig a mindig aktuális és gyakorlatilag nem változó Warhammer 40 000-es szabálykönyvet használta, de ugye az 8. kiadással teljesen átlépett egy másik szabályrendszerbe. Ó, ott azok droppodok.
És nem az új 40k-s droppodok. Érdekes. Igen. Most jön a harmadik kiadás. Igen. Jó, igen, bullshit szöveget kapjuk, hogy minden nagyon király. Igen. Challenge Gambits, Tactical Status, Army Selection, ezeket emeli ki a cikk itt, mint újdonságokat. Ezeket gyakorlatilag azok, amikről mi is beszéltünk. Azt írja, hogy az Army Selection less restrictive than they have ever been. Lehet, hogy a Right of War-ok kimennek a játékból? Igen, nem kompatibilisek az új szabályok a régi könyvekkel, ettől féltünk, ez mindig így szokott lenni, de azért reménykedtünk, hogy hát ha... Igen... Igen, akkor ezek a szabálykönyvek fognak kijönni megjelenéskor. Igen, a journalok azok campaign bookok lesznek. Új szabályok, story, ikonikus csatákat lehet vele újra játszani. Az első az a Dropsite Massacre-re koncentrál az István 5-ön. Igen, jó. Igen. Igen, most Horus Heresy armies will get their rules in these new library books. Legtöbb most. Talons of the Emperor ugye az a Custodes és a Sisters of Silence, ők egy sereget alkotnak ilyenkor. Ők később kapnak Libert. Igen, addig lesz egy free PDF. Lesznek Legacy PDF-ek, Manó. Ettől féltünk, hogy nem lesznek. Ugye ezek a Legends unitok gyakorlatilag, amikhez már nincsenek szabályok. Vagy nincsenek modellek, csak szabályok. De Black Shieldről nem ír semmit. Igen, mindent bármelyik légióban tudsz használni, ezt tudtuk eddig is, ez egyértelmű. Igen, ezt is tudtuk. Jó. Hát a Black Shieldjeimről nem említenek semmit. Ez szomorú vagyok. Jó, what's in the box? What's in the box? Szépek. Azzal sose volt baj, hogy ne lennének a GV minik szépek. Az a sisak de menő. Úristen. Igen, itt ugye lesz ez a fistes, dizintegrátoros loadout, meg lesz a plazmás. A Saturnine drenyáknál. Menő az a sisak. Lesz ilyen lángszórószerű fegyver is, ha jól látom a Fisten. Hát ez nagyon, szerintem nagyon top ez a modell. Ez a drenya is. Így még szebb Space Wolf színekben. Milyen kis hajszárítói vannak. Az lesz az a fura nevű fegyver, aminek nem emlékszem a nevére. Igen, Photonic Incinerátor. Igen, Rulebook, Dice, Objective Marker, Measure, nagyszerű. Ez lesz a dobozban. Top 5 Rule Changes. Hát, ha tudunk valami újat. Azt mondja, hogy Challenges. You can't move in the Age of Darkness for bumping into epic heroes, carving out legends that will echo for blah blah blah. When two of these figures meet in combat, it should be an epic battle for ages, so there are now a suite of options for high-level characters involved in challenges to outfight, outthink, and outmaneuver their opponents. These hard-fought duels capture the feel of the dramatic showdowns from the Horus Heresy novels. Igen, tehát gyakorlatilag ezek a párbajok ilyen minigémek lesznek, valószínűleg. Nem csak annyi, hogy ugyanolyan közelharc, mint az összes többi, csak elszeparálva a többiektől, hanem lehet majd mindenféle képességeket használni. Ez eddig fasza, ez tetszik. Na, Gather Your Legion. Army construction has been overhauled this edition. There are fewer limitations on your army composition. Lehet, hogy itt is kidobják a Force Org chartot és behozzák a Rule of Three-t.
You can build an army of jetbikes, dreadnoughts, whatever else take your fancy. Igen, a Force Org chartot ki fogják venni. Ez szerintem azt jelenti. The rules are also let you add allied detachments, de ott van, hogy detachment, jó, mindegy, to your force, perhaps representing two legions fighting alongside each other, and force support the stoic auxiliary or arc and mechanicum allies. There are still benefits to bringing some of the ubiquitous but perhaps less specialist units to the field, with bonuses to your leaders and battle line infantry if they are taken as part of a balanced force, but there are no penalties for a more unusual army, and as you can tell from the pictures, drop pods are returning to the game. Na, drop podok. Ugye ez eddig a 40k-s droppod volt, aminek a helyére jön most egy kicsit átszkélelt 40k-s droppod, viszont az egy tereptárgy lesz, és nyitva vannak az ajtói, míg a klasszikus droppodnak ugye csukható, nyitható ajtaja volt. Az lesz, amire számítottam, hogy a régi klasszikus Dreadnoughtot Horus Heresy-be újra csomagolják, ami menő. Droppodot, azt mondtam, remélem. Szevasz, Simi! Beugrottál így a végére. Jó, tehát akkor a Gathering Your Legion lesz. Én azt gondolom, hogy itt az lesz a végeredmény, hogy lesz egy Rule of 3, ugyanúgy, mint a 40k-ba, hogy egy datasheetből maximum 3 lehet a seregedben, kivéve a nevesített, mert akkor 1, és kivéve ha Battle Line, mert akkor 6. És az viszont érdekes, hogy szabadon lehet majd vegyíteni a különböző frakciókat szövetséges detachmentekkel. Tactical status, ezt ugye megnéztük, megbeszéltük már, there are more ways to control the battlefield than just killing your enemy, ez kifejezetten igaz a Horus Heresy-re. Tactical status is a new way to represent the debilitating effects of the more exotic weapons in the area, pinning enemy formations into place, breaking unit cohesion, and shattering the resolve of their warriors can all part of your strategy. These are, igen, jó, tehát gyakorlatilag több negatív hatást ki tudsz majd osztani, mint a pinned meg a megfutott. Jó, ezt már megbeszéltük, lerágott csont. Advanced Characteristic, ezt is megbeszéltük, ugye a Leadership, Willpower, Intelligence és Cool statisztikák újak, ahogy Manó mondta, statisztikák, bocsánat. Ahogy Manó mondja, ez a Rogue Trader erát idézi a 80-as évekből, ami teljesen rendben van. Legion Psychers might have a very high willpower, while a Tech Adept or Communication Specialist will have high intelligence. Aha. Tehát a Psykerjeinknek magasabb willpowerje lesz, a Tech Marinjainknak, meg Forge Lordjainknak pedig nagyobb intelligence. Ez tiszta sor eddig. Ugyanúgy 2D6-tal dobunk azt vagy alá. Tectral has a cool of 12. They are not easy to rattle. Aha. Egy szar unit, de cserébe nem lehet megtörni. Aha. És a Primarkoknak 2 számjegyes statisztikáik lehetnek ilyen téren. Fasza. Ugye újra dolgozták a weaponöket, itt ugye a damage-et láttuk, ami új. Ja. Oké. Ami engem érdekel, hogy ugye a közelharci fegyvereknél eddig úgy volt, hogy vagy initiatíven ütött, tehát akkor, amikor a modellnek az initiatívje volt, vagy voltak olyan fegyverek, amik initiatív 1-en, I1-en ütöttek, és azért meg tudtad azt csinálni, hogy, és most is meg tudod majd csinálni, hogy azelőtt megölöd az ellenfelet, hogy felemelhette volna a fegyverét, hiszen te mondjuk I4-en vagy 5-ön ütsz, és megölöd, ő I1-en már nem tud reagálni. Viszont itt például a Saturnine Disruption Fist, ami egy Power Fisthez hasonló, ugye maga a Power Fist eddig egy I1 fegyver volt, mert egy lassú és nehéz fegyverről beszélünk, de cserébe erős. Ez Initiative Modifier -2-es, tehát a klasszik 4-es Initiative-es Space Marine I2 stepbe üt, és nem pedig I1-en. Ami egy tetszetős dolog. Aha, a következő hetekben kapunk még szabályokat. Jó. Rendi check. Igen, ezt tudjuk. Saturnine Armorról kapunk még egy kis cikket, szép artwork-ökkel. Nagyszerű. Blade. Fegyver loadoutok. Jó. Kis aranyos rapírok. Ezt akartam megnézni, hogy ez mark hányos. Bocsánat, ezt most tudnom kell. Ez pedig mark 4-es. Ja.
Ez Plastic Mark 4, srácok. Az első rescalelt Plastic Mark 4. Menő. Aha, ezen a képen többet látni talán. Hát... Pedig ez... Ja igen, bocsánat, mert ez Mark 3-as. Igen, köszi, megerősítettek, Mark 4-es, szuper. Know your marks. Mark 2-es, Mark 3-as. Aha, Mark 2-es ez a Volkite. Én most már bízom a Destroyer Squadba, Manu. Ez a Mechanikum, ez pedig a Custodes. És ennyi volt. Nos, srácok, akkor így a végére értünk. Igazából legyen ez a végszó. Köszönöm szépen mindenkinek, aki itt volt, és végignézte ezt a kis reakció videót. Most így kivételesen egyedül voltam, de remélem azért így is tetszett nektek. Mit mondhatnék még? Város a doboz, város a kiadás. Szerintem nem fogunk 2-es kiadásban megmaradni Manóval, de ez majd nyilván kiderül, ha látjuk. Ja. Van nekünk egy Discordunk. Be fogom tenni a videó leírásába az inflinket. Várunk oda mindenkit szeretettel. Ha minden jól megy, akkor több ilyen stream lesz. Ilyen kicsit spontánabb, már amikor tudunk, akkor jövünk. Egyedül vagy ketten, majd kiderül. Szóval mindenképpen írjátok meg, hogyha tetszett. És találkozunk legközelebb. Sziasztok!